József Attila eszmélet. Földtől eloldja az eget a hajnal, s tiszta, lágy szavára a bogarak, a gyerekek kipörögnek a napvilágra. A levegőben semmi pára, a csilló könnyűség lebeg. Az éjjel rászálltak a fákra, mint kis lepkék a levelek. Kék, piros, sárga összekent képeket láttam álmaimban, és úgy éreztem, ez a rend. Egy szálló porszem el nem hibban. Most homályként száll tagjaimban álmom, és a vasvilág a rend. Nappal holdkél bennem, s ha kint van az éj, egy napsüt idebe. Sovány vagyok. Csak kenyeret eszem néha, eléha locska lelkek közt ingyen keresek bizonyosabbat, mint a kocka. Nem dörgölőzik sült a kocka számhoz, és szívemhez kisgyerek. Ügyeskedhet. Nem fog egyszerre a macska kint és bent egeret. Akár egy halom hasított fa hever egymáson a világ. Szorítja, nyomja, összefogja egyik dolog a másikát, és így mindenik determinált. Csak ami nincs, annak van bokra. Csak ami lesz, az a virág, ami van, széthull darabokra. A teherpályaudvaron úgy lapultam a fatövéhez, mint egy darab csönd. Szürke gyomércámhoz. Nyers, különös édes. Holtan lestem az őrt, mit érez, s a hallgatag vagónokon árnyát, mely ráugrott a fényes, harmatos szénre konokon. Én. Itt a szenvedés belül. Ám ott kívül a magyarázat. Sebed a világ. Ég, hevül, s te lelkedet érzed. A lázat. Rab vagy, amíg a szíved lázad. Úgy szabadulsz, ha kényedül nem raksz magadnak olyan házat, melybe háziúr települ. Én fölnéztem az est alól az egek fogaskerekére. Csilló véletlen szálaiból törvényt szűrt a múlt szövőszéke, és megint fölnéztem az égre álmaim gőzei alól, és láttam, a törvény szövedéke mindig fölfestik valahol. Fülelt a csend. Egyet ütött. Fölkereshetnéd ifjúságot. Nyírkos cementfalak között képzelhetsz egy kis szabadságot, gondoltam. S hát amint fölállok, a csillagok, a göncölök úgy fénylelek, akár a rácsok a hallgatag cella fölött. Hallottam sírni a vasat. Hallottam az esőt nevetni. Láttam, hogy a múlt meghasadt, és csak képzetet lehet feledni. És nem tudok mást, mint szeretni környedbe terheim alatt. Minek is kell fegyvert veretni belőled, arany öntudat. Csak az meglett ember, kinek szívében nincs se anyja, apja, ki tudja, hogy az életet halálra ráadásul kapja, és mint talált tárgyat visszaadja bármikor, ezért őrzi meg. Ki nem istene és nem papja sem magának, sem senkinek. Láttam a boldogságot én. Lágy volt, szőke, és másfél mázsa. Az udvar szigorú gyöpén imbolygott göndörmosolygása ledőlt a puha lany tócsába, hunyorgott, röffent még felé. Ma is látom, mi tétovázva babrák pihéi közt a fény. Vasútnál lakom. Erre sok vonat jön-megy,
és elelnézem, hogy szállnak fényes ablakok a lengedező szössötétben. Így iramlanak örök éjben kivilágított nappalok, és én állok minden fülkefényben. Én könyöklök, és hallgatok.